Jöhet. Igaz? Minden cseppérkár. Igaz? Na? Dim, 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 dim. Dim, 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 dim. Te. Dim, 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 dim. Dim, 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 dim. Hú, anya még a végén bereked itt. Hát, szia vagy. Mi volt az? Mi volt az? Mi volt az? Jött a cápa? Jött a cápa? Így... Dim, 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 dim. Tündérbogyó. Az vagy? Kis tündérbogyója anyának, igaz? Az vagy? Hát mondjad. Igen. Az vagy. Na mi van? Megint jöjjön a szá... Jaj. Hoppá. Jó van. Kis böfi volt közben. Hatásszünet. A viháncolás. A viháncolás, igaz? A kis viháncolás. Na, mit szeretnél? Na, mit szeretnél? Düm-dümöt? Dim, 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 dim.